Sziasztok, üdvözletem innen Zuglóból. Most egy hévegárót fog bemutatni. Én is, hogy ezt még nem mutattam be, a Gödöl éven több magad bemutattam már, de speciál Rákosfalvát még nem is. És azért is érdekes, mert ez most csak egy sima megállónak tűnik, de nem mindig volt ez így. Hát illetve most az is, de nem mindig volt ez így. Itt régebben egy állomás volt több vágányjal, meg rakodóvágányokkal. Úgyhogy ezt fogjuk most egy kicsit észrevesebben megnézni. Ja, most itt látszik, hogy ugye mind a két oldalt van peron, és egyébként a Gödöllői hév az ugye baljáratú, tehát az ilyen megállóknál, mint ez, jön ki az egyik nagy előnye, hogy ugye, hogyha az Őrs felé megyünk hévvel, akkor az ott áll meg, tehát a menet irány szinti valóda közlekedik. Szóval tehát itt ugye ott van 40-es, 45-ös buszjárat, meg a hév is, és tehát nem, igazából teljesen mindegy, hogyha valaki az Őrsre akar menni, hogy melyikkel megy, mehet azzal, amelyik előbb jön. Felvételi épület az itt volt az autókereskedés helyén. Ugye itt a Füredi úti lakótelepet, mert elkezdték volna kiépíteni. Itt egy ilyen kisebb kertvárosi rész volt, ilyen kicsit gyélebben beépített. És amikor a lakótelep építését elkezdték, akkor még az állomás megvolt. Hát még van itt ilyen kép, amikor ezek a házak itt be már állnak. És itt volt az állomás épület, ezt még később bontották, ez még a lakótelep megépülte után is nagyon sokáig megvolt, és itt volt egy harmadik vágány, azt mondom, és itt pedig egy olajgyár volt, és ott, ahol az a két társasház van, annak a helyén is még az olajgyár volt, és itt vezetett be egy iparvágány, ami ott ágazott ki a vonalból, és mindjárt szerintem itt van még egy felsőtéti tartószoba, ami megmaradt, azt még megnézzük. És akkor itt látszik a kiágazás, az valahol itt volt, de egyébként az régi képeken látszik is, az oszlopnak a helyzetéből is. Látszik, hogy itt már a harmadik vágány volt, és az egyik oszlopja még ott meg is maradt, szintén csonként, a jelzőlámpát adhatják, és itt volt a növényolajgyár, és itt volt az iparvágánya, az egészen eddig tartott, itt rakták a teherkocsikat. És itt még ott a négy emeletes társaság, ez épült meg legkésőbb, ez a 80-as évek elején épült ez a négy emeletes, meg mellette van egy ugyanolyan elrendezésű másik. A Füredi lakótelep utolsó fázisában épült ki ez a kettő, tehát még a 70-es évek végén itt még megvolt az olajgyár. És talán még kiszolgálás is volt ide, és ott szemben, ott a McDonald's mögött, ahol most Spar van, meg Aldi, meg különböző voltok, ott viszont egy sportpálya volt. Az is nagyon jól látszik a régi műhold képeken. És itt volt a felvételi épület. Na most akkor át is megyek, közben átváltott a lámpa. És itt volt a felvételi épület valahol, itt egészen sokáig is a térővágánnyal, és itt az oldalán volt egy trafik, az a régi fotókon nagyon jól látszik. Itt meg itt a lakótelepben egy időben épült ez a létesítmény. Yeah. Régebben itt egy cipbank volt, most egy kínai volt, előtte viszont a Zöldike vendéglőnek volt itt a helye, és itt még kiülős részei is voltak. Ott már akkor is volt, és egyébként a Zöldike utoljára az ott volt, de az is már legalább egy 8 éve bezárt. Viszont az eredeti Zöldike az ott a két 10 emeletes között volt valahol. És közben megérkezett egy hív is. Egyébként az autókereskedés, ami itt a felvétel épület helyére épült, ez nem túl régi. Meg láttam ilyen 2000-es évek elejé felvételt, mikor ugye az épület már nincs meg, de az autókereskedés sem, akkor itt még egy üres plac volt. Na, szóval itt vagyunk a növényolajgyár területén. Ott a
már elbontott vágányból itt ágazott ki az iparvágány, ami itt vezetett be, és itt álltak a teherkocsik, és itt rakották őket, és egyébként itt is épületek voltak, itt volt a növényolajgyár, ott még a lakóháznak a területén is. Itt egészen majdnem még a következő ház is benne volt. És mondom, 70-es évek közepe tájéken még a gyár megvolt. Később, 1980 körül kezdték el lebontani, és 1981-ben épült ez a ház, meg a mögötte lévő másik. Ugye, Fideldi lakótelepnek a nagy része akkor már kiépült, ezek az épületek itt már álltak, meg ott egészen az őrsadételéig a sok emeletes házak is. Úgyhogy, akkor ez ennyi lett volna a Rákosfalvai bemutató. Ez ráadásul ez itt van a környéken is, nem messze. És még egyszerre csináltam volna a videót. És akkor már kezdett esni az esély, úgyhogy akkor abba is hagyom. Úgyhogy ez a videó az ennyi lett volna. Köszi, hogy megnéztétek. Sziasztok!